Tisztelt kollégák, tisztelt elnök asszony, elnök úr, mindenkit szeretettel üdvözlök. Minden az irányító központban dől el, hogyha beteg a kompjúter, beteg a periféria is, ez kicsit a pszichiátriában bonyolódik. Azt már tudjuk, hogy a pszichiátria betegségek az obezitás rizikófaktorai lehetnek, és az utóbbi időben az is kiderült, hogy a pszichiátria betegség gyógyítására használt gyógyszerek leggyakoribb mellékhatása viszont az obezitás és az annak szövődménye különböző metabolikus szindróma, tehát itt a terápia oldaláról egy komoly és nehéz helyzetbe kerülhetünk. A mentális betegségeket vizsgálva, ezen az ábrán látható, bocsánat. Maradok a pointernél. Tehát ezen az ábrán hallható vagyok? Ábrán látható, hogy a mentális betegségekkel rendelkező, jó, ez így köszönöm, betegek, férfiak és nők szignifikánsan nagyobb számban jelennek meg obezitás csoportban, mint az egészségesek, és hogyha ennek a szövődményét megnézzük, a metabolikus szindrómát, akkor ugyanezt az összefüggést láthatjuk. Tehát az összmentális betegekben mindenki benne van, mind obezitás, mind metabolikus szindróma szempontjából csoportot képez. Nézzük meg ezt részletesebben, nézzük meg a hangulati betegségeket, hogy ott mi történik. Leesszük magunkat a sárga földig, vagy belefagyunk a hangulati betegségeinkben. Ha rossz a hangulatunk, tehát depressziósok vagyunk, akkor mi történik? Itt látható a normál testsúly, a fokozott tagság, az obezitás és az extrém obezitás, ez pedig a fogyás, és itt az élettartam prevalenciát gyűjtöttem össze, ami ugye azt jelenti, hogy az adott betegnek egész életében hány százalék esélye van arra, hogy ebben az adott betegségben megbetegedjen. Itt hány százalék esélye van arra, hogy lefogyjon, megrizdon, nagyon kövér legyen, vagy nagyon-nagyon kövér legyen. Nézzük a depressziósokat, hogyha a depressziósok leszünk. Normál testsúlynál ugye ezt az értéket láthatjuk, hogyha megnézzük az obezitást, hogy az extrém obezitást, akkor látjuk, hogy mekkora esélye van arra a depressziós betegnek, hogy elhízik. Nagyon komoly számok jönnek itt, és ez szignifikánsak. Ha megnézzük, hogy belefogyja a depressziójába, akkor gyakorlatilag ez nem szignifikáns. Tehát a depressziós betegek nagyon komoly rizikócsoportot képeznek az elhízás szempontjából. Nézzük meg a disztímiát, hogy a disztímia azt jelenti, hogy enyhe depressziós tünetekkel legalább 2 éven keresztül létező egyén. Régen ezt így mondták, hogy depressziós neurózis. Ugye a neurózis 30 éve nem létezik. Ez is biológiai okokra vezethető vissza, egy enyhébb formája, már amennyire enyhe a tünetekben, depressziónak az időtartama hosszabb. Ha megnézzük a disztímiát, akkor ugyanazt láthatjuk, itt is komoly esélye van, szinte dupla esélye van arra, hogy elhízik, kövér lesz, mint hogy normál súlyban marad meg. Mi van akkor, ha jó kedvünk lesz? Jó kedvünkben lefogyunk vagy meghízunk. Nézzük a mániás állapotokat, ott milyen az élettartam prevalencia. A mániás állapotban ez a normál testsúlyra történő esély, ugyanannyi tulajdonképpen a lefogyunk, de nézzük meg az örömet, a mániát, bizony az obezitásra és az extrém obezitásra nagyon komoly esélyünk van. Úgyhogy nagyon vigyázzunk az örömökkel, és vigyázzunk az, hogy meglegyen a jó kedvünk. Viszont ha megnézzük a hipomániát, és itt valahol bejön az, hogyha valamit mérsékelten adunk elő, akkor az mindig egészséges. A hipomániát, ugye a mániának az a típus, ahol enyhe tünetekkel zajlik a hangulati emelkedettség, a hipomániánál viszont ez a kockázat nem látható. Tehát szabad örülni, csak nem nagyon. Nézzük meg a szorongást. Mi van, ha szorongunk? Meghízunk tőle, lefogyunk, testsúly szempontjából szabad-e szorongani, vagy nem szabad? A generalizált szorongás szindrómait régen úgy hívták, hogy szorongásos neurózis, amíg nem tudtuk az okát, szempontjából láthatjuk itt a normál testsúlyra való esélyt, egész élettartam alatt ennyi esély van arra, hogy normál testsúlya marad a szorongó betegnek. Láthatjuk az elhízást és az extrém elhízást. Szinte duplája szintén a kockázat arra, hogy a szorongó beteg elhízik. Itt azért bele is fogyhat, ha megnézik itt a testsúlyvesztés esélyét, de ez még mindig nem szignifikáns, tehát a szorongunk azért még mindig leesszük a szorongásunkat, és bizony kövérek lehetünk. Mi van a pánikbeteggel? Tehát amikor nem folyamatosan szorongunk, hanem bepánikolunk. Szabad-e pánikolnunk a testsúlyunkat tekintve? A pánikbetegnek ez a normál súlyra való esélye, itt a fogyásról esélye kisebb, mint a gaznak,
van, nem szignifikáns, és ha megnézzük a pánikbeteg is, szinte dupláját kapja a rizikófaktorban arra, hogy ő kövér legyen, vagy nagyon kövér. Tehát ne pánikoljon, nincs értelme, el fogunk tőle hízni, vagy diétával pánikoljuk, talán az a legjobb megoldás. És mi van a fóbiákkal? Itt van a szociális fóbia, megnézzük. Tehát szociális fóbia például az, hogy valaki előadás alatt szorong, a társadalomban szorong, stb. Ez már betegség kategória. Érdemes a szoronganom nekem itt az előadás alatt, meg fogok tőle hízni, vagy nem. Itt a normál súlyra való esélyem, fogyni nem fogok tőle, nagyon kicsi az esélyem, úgyhogy ezért nem fogom tenni, ha megengedik, és ha megnézem a hízást, hát itt bizony a szociális fóbia szintén izgalhat, főleg az extrém testsúlyt azt összeszedhetem vele, de igazából nem érdemes ezt sem előadni. Mi van, és ez nagyon érdekes, specifikus fóbiákkal, tehát például pókfóbia, kutyafóbia, repülési fóbia, egyéb bármi ilyesmi. A speciális fóbiáknál, ha megnézik az élettartam prévalenciákat, nagyon kövérek lehetünk, vagy pedig lefogyhatunk. Tehát ha már szorongással akar valaki fogyni, akkor kérem tisztelettel tessék pókfóbiát választani, és nem pánikbetegséget adott. Hát ha nagyon függők szeretnék lenni, akkor most itt az obezitás szempontjából melyik függőséget válasszuk? A függőségek vizsgálatánál itt van a nikotinfüggés, ugye az köztudott, hogy az állítólag fogyaszt, és valóban, ha megnézzük a normál testsúly élettartam prévalenciáját, dohányfüggők, ezek dependens betegek, akkor a testsúlynövekedés, az obezitás és az extraobezitás számait összevetve a testsúlyvesztéshez bizony a dohányzás az fogyaszthat. Testsúlyvesztéssel jár. Ez még nem a rák stádium, ez még csak maga a nikotin. Utána természetesen a már is más miatt fogyaszt. Mi van, hogyha alkoholisták szeretnék lenni? Hát azt nem igazán ajánlom, ha jól megnézik a normál testsúlyat, összehasonlítva a hízással és az obezzal, az extraobezzel rendkívül magas számok jönnek ki, és az alkohol nem fogyaszt, tehát az alkoholisták azok egyértelműen obezitással, kockázatos csoportot jelentenek. Mi van a különböző droghasználókkal? A droghasználókat, ha összehasonlítják, akkor gyakorlatilag abszolút úgy jön, hogy ez testsúlysemleges. Tehát, ha itt most valaki közélet fejt az addikción, akkor kérem tisztelettel javaslom, hogy tessék rászokni a dohányzásra, vagy inkább maradjon a heroin, a crack, vagy a duzi, az alkohol, az nem egy megoldás. És nézzük meg a skizofréniát. Már Krapkelin felismert, hogy a skizofréniák között több a kövér ember, mint a normál populációban. Ez egy 10 éves vizsgálat, a BMI-t átvettem itt megint az éveket, ahol nőket, férfiakkal lebontva látható, hogy a normál populációval összehasonlítva a skizofrén betegeknek hogy fordul elő az elhízás, és bizony skizofrénia rizikófaktor az obezitásnak. Tehát összefoglalva a pszichiátriai betegségek és ezek a betegségek rizikófaktornak tekintendők az elhízás tekintve és a metabolikus szindróma és egyéb szempontjából. Erre használt gyógykezelés viszont paradox módon szintén ezen a mellékhatással jár. Ezek az antipszichotikumok és biológiai vizsgálatai alapján összegyűjtött ábra, a jól látható a fő bűnösök összegyűjtve, de hogyha föntől lefelé nézzük, tulajdonképpen az amiszulpridig minden antipszichotikum izlal és metabolikus szindrómát okoz, tehát nagyon komoly mellékhatása van. Az antidepresszivumokat tekintve két végpont található, hogyha akut kezelést nézünk, ami az 1 hónapos kezelés, akkor vannak nagyon izoló antidepresszívumok, ugye mit az ami, és itt az amitriptilin, és vannak olyan antidepresszívumok, amelyek viszont testsúlycsökkentést hoznak létre, ezek semlegesek, tehát itt elég nagy paletta van, amik közül választhatunk. Hogyha tartós kezelése van a depressziónak, és ezzel kezelik a szorongásos betegségeket is, abban az esetben megváltozik a sorrend, de ugyanazok a játékosok maradnak, és ebben a konstellációban választhatjuk ki, hogy milyen gyógyszert adjunk, és nem a placebo a legjobb ebből a szempontból, a bupropion az fogyaszt, és ugye azt próbálják is törzskönyvesztetni fogyasztószerként az óceán túloldalán. Ez egy összefoglaló ábra az összes pszichotrop szerről. A piros jelzi azt, amelyik obezitás kockázatot hordoz magában, a zöld, amelyik fogyaszt, és a fekete, amelyik semleges. Jól látjuk, a legtöbb antidepresszívum, az antipszichotikumok és a fázisprofilaktikumok azok bizony izgalmak. Kevés közülük viszont testsúlycsökkenés okoz, ugye a topiramát és a bupropion az már próbálkozás, sőt ezt már törzskönyvezték is.
kombinációban fogyasztószerként. És hát ezek a szerek, azok ugye nem engedélyezettek, hát ezt a valaki szerzett a nyilvánvalóan tőle, illetve az ADHD szindrómában használunk amfetamin. Tehát ezen a palettán lehet kiválasztani azokat a gyógyszereket, amivel talán nem ártatunk azon betegeinek, akik úgyis kockázatosan obezitás szempontjából. És hogy mennyire komoly a dolog, az új antibiotikumok megjelenését követően az amerikai Pszichiátriai Diabetológiai Társaság egy guideline dolgozott ki, és rá nagyon hamar mi, a Magyar Pszichiátriai Társaság és a Diabetológiai szintén megcsináltuk magyar guideline arra vonatkozóan, hogy ezek gyógyszerek beállítása előtt milyen vizsgálatokat kell elvégezni, és a gyógyszeres kezelés alatt milyen monitorozás kötelező, és ez protokoll szinten megjelent, és ez kötelező betartani. És mi a konklúzió? Konklúzió logikus, pszichiátriai betegségek egyértelműen rizikófaktori az obezitásnak. Ezek közül, ami igazolt és szignifikáns, az a hangulatzavarok, tehát a depressziós, mániás alapok, a szorongások, az abúzusok közül az alkoholos abúzus és addikció, és a szkizofrénia. A kezelésre használt pszichofarmakolók szintén obezitást okozhatnak, tehát ennek megfelelően a gyógyszerválasztásnál első helyen és komolyan figyelembe kell vennünk ezen mellékhatást, és a protokolloknak megfelelően kell a betegeknek kiválasztani a gyógyszert, illetve a monitorozásban is a metabolikus kockázatot nagyon komolyan figyelembe kell vennünk. Köszönöm szépen a figyelmüket!